Sziasztok! Egy olyan videót csinálunk most, hogy mire számíthattok az ünnepek környékén, az ünnepek alatt, a két ünnep között, szóval ott a karácsonyi időszakban, és 3 csoportot hozok, egy a citrin, az ametiszt és ez a szelenit torony. A harmadik csoport a cigánykártyával. Választhatok belőle, egy másfajta kirakási móddal fogom ezt most csinálni. Tehát az lesz a kérdés, hogy mire számíthattok az ünnepek környékén, és hogy most ez konkrétan hogyan fog kinézni, és miről fognak szólni, azt még így nem tudom, mert most fogjuk együtt kirakni, de lássuk is mindjárt az első csoportot, választók, hogy nektek miről fog szólni itt az ünnepek környéke, mi az, amire számíthatok. Az első lap, amit kihúzok, az a témáról szól, tehát hogy milyen területen lesz, vagy lesz nektek tanács, vagy információ, tehát az első az a jelenlegi helyzetet bemutató téma. A második az, hogy ebben a témában mi a tényleges helyzet. A harmadik az, hogy mi az, ami ebből a helyzetből hiányzik, és ami számotokra esetleg gondot okozna, mi az, ami problémát jelentene, és a negyedik az pedig megmutatja, hogy igazából mire lehet számítani az ünnepen, mi az, amire valójában kíváncsiak vagyunk. No, lássuk akkor, hogy mi a szituáció ebben a helyzetben a nap. Hát úgy tűnik, hogy számotokra az a kérdés, vagy bennetek az a kérdés merül fel, hogy minden tökéletesen alakul-e az ünneppel kapcsolatban, vagy legalábbis most úgy látszik, hogy össze fognak jönni a dolgok, és minden nagyon jól fog alakulni. De megnézzük azt, hogy tényleg így van? Tényleg jól látszik most az állapot, vagy van ott a háttérben valami? Kijött a csillaglapja, ami bizonyos reményeket is rejt magában. Azt is jelenti, hogy nem biztos, hogy mindaz, amire most vágytok a karácsonnyal kapcsolatban, az nem biztos, hogy most fog teljesülni. Lehet, hogy egy kicsit később. Ugyanis a csillag, amellett, hogy gyógyulást jelent, amellett, hogy nagyon-nagyon pozitív lap, amellett azt is jelenti, hogy egy kicsit eltolódnak a dolgok. Távol van még a megvalósulás, ahogy a csillagok is egy kicsit odébb vannak. Nem azt jelenti, hogy nem fog megvalósulni, csak nem akkor, és nem úgy esetleg, ahogy ti gondoljátok. És itt erre mutatnak rá így ez a két lap, hogy nincs azzal semmi gond, amire ti vágytok, csak most megnézzük, mi az, ami akadályozza ezt. Miért van itt ez a csillag, miért nem akkor is úgy, ahogy a Kejhek hetese jött a kicsapongás lapjával, ami jelentheti azt is, hogy vagy túlzottan bele lováltátok magatokat is, és nagyon túl lihegtétek, most ez jött, de itt arra gondolok, amiről már korábban is beszéltem, hogy van, amikor túlzásokba esünk, szülőként, társként, szeretőként, teljesen mindegy, hajlamosak vagyunk
túl szeretni valakit, és ezzel időnként agyonnyomni, és most ez a kicsapongás és kelyhek hetese, ez ezt is jelenti számomra, hogy túlégettük azt a gyertyát. Lehet, hogy egy kicsit visszafogottabbnak lenne célszerű lenni, kicsit kiismerhetetlenebbnek, kicsit elérhetetlenebbnek, amivel a másik felet, vagy akikre irányul ez a nagyon szép nappal jelzett elvárás, ők ne legyenek annyira biztosak a dolgokban. Ugyanis ez tényleg okozhat náluk eltúnyulást, kicsapongást, mert túlzottan magabiztossá válnak, túlságosan készpénznek vehetik azt, hogy ti ott vagytok számukra, és én most itt ezt érzem, hogy erre figyelmeztetnek a lapok, de nézzük akkor, hogy mit mutat a jövő lapja, és a mágus jött ki. Pont ezt, amiről beszéltem. A jövő az tőled függ. Ha te azt szeretnéd, hogy csodálatos és boldog időszak várjon rád, akkor a mágus lapjával lehetőséged van arra, hogy megteremtsd mindazt, amire vágysz, a boldogságot, az örömöt, a jólétet, de legyél figyelemmel arra, hogy van egy bizonytalansági faktor ebben az egészben, hogy nem elég, hogyha te mindent odaadsz, a vevőnek ezt úgy kell vennie, hogy te mindent odaadtál. És ha nem úgy veszi, mert azt tapasztaltam én magam életében is, hogy nem vesszük észre, hogy ők nem így veszik, hanem egy idő után már ilyen elvárásként fogalmazzák meg magukban, vagy elvárássá fajult. Ez a nagy szeretetünk, ez a nagy odaadásunk, amit itt a naplapja mutat, szóval, hogy ők egy idő után nem így érzékelik. És ezt nagyon szépen vissza lehet csinálni, hogy ezt ők ne így értékeljék, ne elvárásként, ne természetesként vegyék, hogy ott van, hanem mindennapi örömök és megbecsülés részeként, hogy ők és ti az életének a része vagytok. És az lehet gyerek, szülő, bárki, akit elhalmoztok szeretetetekkel és minden jósággal, ami bennetek van. És erről szól a mágus lapja, hogy meg kell tanulni ezt úgy kifejezni mindenki felé, hogy ők értsék és érezzék át azt, hogy ti valójában micsoda kincsek vagytok. Úgyhogy akik az első csoportot választották, számukra ez a csodás dolog várható, és az, hogy mikor teljesül be, ez is a mágus erejétől függ. Tehát, hogyha ti gyorsan és rugalmasan tudtok ebben a területen változtatni, és az másikak is vevőkre, akkor hamarabb. Ha egy kicsit elkényelmesedett már mindenki, akkor az egy kicsit lassabban is mehet, és akkor a csillaglapjával több gyógyulásra van szükség, több időre ehhez. De mindenképpen ott van ez a nagyon nagy pozitivitás, hiszen nagy arkánumok, 3 nagy arkánum mutatja, hogy ez egy nagyon fontos, szinte sorsdöntő időpillanat, és erre lehetőséget kapsz most. Úgyhogy javaslom, élj vele, és köszönöm, hogyha itt voltál és megnézted. Köszönöm, hogyha megírod, hogy mit gondolsz. Köszönöm, ha lájkolsz, ha feliratkozol, ha még nem vagy feliratkozva. És minden jót kívánok mindannyiótoknak. 1-es csoport, és akkor lássuk a 2-es csoportot választók. Sziasztok! 2-es csoportot választók, hogy számotokra ez az ünnepi időszak, ez mit tartogat. És most
A most kihúzandó lap, az első lap, az azt mutatja meg, hogy milyen témáról lesz szó, mi az, amit nektek a lapok által üzenni szeretnének. Tehát az első lap a jelenlegi helyzet, a témát mutatja meg. A második lappal arról kapunk információt, hogy a jelenlegi téma, ez most itt a kardok 7-es, hogy ez a kardok 7-essel kapcsolatosan mi a tényleges helyzet. Tehát tényleg kardok 7-es állapot van, vagy csak te, mint kérdező gondolod, hogy úgy van? És a harmadik lap, amit kihúzunk, az pedig megnézzük azt, hogy vajon miért van itt ez a kardok 7-es, mi az, ami akadályként felmerül a csodás vágyat beteljesülésénél, és miért van itt ezek a lapok. És akkor a negyedik lap pedig az lesz, hogy ténylegesen hogyan fog alakulni az ünnep. Arra vagyunk kíváncsiak, és esetleg mi az, amit ehhez tehetsz te. Hogyan járulhatsz te hozzá, hogy a kívánságod az meg beteljesüljön. Tehát a kardok 7-esével az őszintén szólva a súnyiság lapja. Az, amikor kamuzik valaki. És lehetséges, hogy te azt gondolod, hogy arra számítasz mondjuk az ünneppel kapcsolatban, hogy valaki neked itt kamúzni fog, és lehet, hogy most azt mondja, hogy persze, így lesz, úgy lesz, és aztán végül is te arra számítasz, hogy nem, mert máskor is rajta csitted már mondjuk ilyen finom szóval élve, tehát ilyen kamuzáson, vagy füllentésen. De megnézzük azt, hogy akkor mi a tényleges helyzet. Tényleg egy ilyen kardok 7-es állapot van, egy ilyen súnyika. Hát, lehetséges, hogy a helyzet az ezt mutatja, ezt a súnyi állapotot, viszont azért itt a botok királynője jött ki. Ha te nőként nézed, akkor jelölhet ez téged, aki tüzes, szenvedélyes természetével mondjuk ezt a súnyi helyzetet tudja uralni, és a tüzével, fekete macskájával, boszorkányos energiájával azért hatással tud lenni erre a szituációra, de mégis mi az, megnézzük, hogy mi az, ami akadályként felmerül. Ez a kelyhe kötöse. És az jött nekem itt most, ahogy ezt felfordítottam, hogy hamarabb elsirattad te már ezt a dolgot, mint ahogyan van. Tehát, hogy te már, és ez jön belőle most, hogy te már előre tudod, hogy ez súnyi, és nem olyan helyzet, és erre keresztet lehet vetni, mert ebből nem lesz semmi, ugyanakkor elfeledkezel arról, hogy te ki vagy, hogy te a botok királynője vagy, hogy egy botok királynője uralja a tüzével egy kapcsolatot, egy helyzetet, mindent. Tehát ha ő oda teszi magát, ha ő beleteszi az energiáját, hát ahhoz nagyon nagy ridegség kell, hogy annak valaki ellenálljon. És ezt minden téren gondolom. Tehát, hogyha a nagyon pozitív botok királynője energiával vonzasz például egy társat, egy párt, és csak a pozitív energiára fókuszálsz, akkor ő nem fog tudni ellenállni. Akármennyire is siratja, vagy te siratod a dolgokat, ő nem fog tudni ellenállni. És itt most azt mutatják a lapok, hogy valójában szerintem te vagy az, aki már előre ittál a medve bőrére, és előre eldöntötted, hogy ebből hát nem az fog kijönni, amire te vágytál.
De megnézzük, hogy mit mutatnak a lapok, hogy mi a jövő. Hoppá, érmék kettese. Helyére kell tenni magadban ezeket a dolgokat. Egy nem régen készített videóban beszéltem arról, hogy úgy működünk teremtés szempontjából, hogy aminek időt és energiát szentelünk, az fog megvalósulni. És itt most azt mutatják a lapok, legalábbis ez a 3 lap, hogy te inkább a negatív megvalósulásnak adsz nagyobb esélyt, annak szánsz több energiát, arra adsz többet, ahelyett, hogy a saját pozitív, tüzes energiádat táplálnád, és utána meg csodálkozol, hogyha ez a 2 jön be, pedig csak rajtad múlik. Itt a jövő lapja is azt mutatja, hogy itt nincs még minden veszve. Rajtad áll, egyenlíts ki az energiákat, egyenlíts ki az esélyeket. Nem számít, hogy mi történt. Ne azon gondolkodjál, hogy mi történt és mi nem, hogyha biztos vagy a szívedben abban, hogy ez a helyzet, amire te már itt keresztet vetettél, hogy az így is ilyen lesz, meg olyan lesz, hogyha te ebben biztos vagy, akkor vondd ki onnan az energiádat, és hagyd fel a siránkozással, és tedd máshova. És akkor nem ez lesz, hanem az lesz. Ha viszont ez csak egy ilyen, az a fajta energia, amikor az ember azt gondolja, hogy hát úgy szeretném, hogy ez történjen, de úgy sem lehet, mert én tudom, hogy az úgy nem lehet, és akkor, tehát amikor ilyen miatt állunk bele ebbe a negativitásba, na ezt cseréld le de sürgősen, mert akkor te magad vagy a gátja. Előző esetben a körülmények azok, amelyek nem, tehát aminek olyan körülménynek adsz energiát, aminek már nem kellene, így, ha viszont ez a helyzet, akkor viszont itt te vagy a gátja, mert te negatív energiát adsz annak, amiben még lenne élet, van benne potenciál, amit helyre lehetne hozni, amit ki lehetne egyenlíteni. De ehhez neked el kell dönteni, hogy mi az, amit akarsz, mi az, amit gondolsz, hogy bemered-e vállalni, hogy azt mondod egy dologra, hogy ó, igen, én tudom, hogy ő ezt gondolja, én tudom, hogy ő valójában nem ilyen sunyis, nem ilyen simlis, hanem ő igazán olyan, amilyen. Ha meg olyan simlis, és te állandóan csak emiatt siránkozol, akkor viszont fölösleges videót nézni, mert a videó nem fogja őt megváltoztatni, senkit. Legyen szó itt bárkiről. Úgyhogy akik ezt a második csoportot választották, nekik az a tanács, hogy próbáljátok magatokban meghozni ezt a kiegyensúlyozódást, meghozni azokat a döntéseket, amelyek lehetővé teszik, hogy megéljétek a saját tüzeteket, a szenvedélyeteket, mert az is ott van. És csak rajtatok múlik, hogy annak a szépnek élitek az életeteket, vagy inkább ennek a szomorúságnak, vagy állandóan sírtok, hogy ki miért nem jó. Most itt van ez a rengeteg szeretet energia a térben, használjátok ki. Nagyot lehet vele varázsolni, nagyot lehet vele alkotni, nagyot lehet vele változtatni az életen, a sorson. Az a jó ebben az időszakban, hogy így mindenki a szeretetre koncentrál, ezért nagyon-nagyon felerősödik ilyenkor
a térben a szeretet energiája, és ettől ilyen jó a karácsony, az én megítélésem szerint. Ennek nagyon nagy köze van ahhoz, hogy miért szeretjük a karácsonyt. Mert ettől így szép érzések lesznek. Úgyhogy kívánom, hogy legyen meg nektek ez a nagyon szép érzés. Kívánom, hogy legyen meg az erőtök ahhoz, hogy ezt a kiegyenlítődést itt magatokban végig tudjátok vinni, és képesek legyetek arra, hogy a fókuszt a saját tüzes, szenvedélyes lényetekre tudjátok fordítani, és ne a múlt miatti siránkozásokon. Minden jót kívánok nektek! Sziasztok! Jó, akkor lássuk a harmadik csoportot, hogy számukra mit mutatnak a lapok. Tehát a harmadik csoportot választók esetében, sziasztok! Nektek mit mutatnak a lapok, mire számíthattok karácsony időszakában. Első lapként, amit kihúzok, arról szól, hogy milyen témáról lesz szó, mi a jelenlegi helyzet, mi az, amit pillanatnyilag tudhattok. A második lap arról ad információt, hogy mi a tényleges jelenlegi helyzet, nem az, amit ti gondoltok, hanem hogy tényleg mi az. És a harmadik lap pedig az, amelyik akadályozza azt, hogy amit szeretnétek, vagy ami a tényleges helyzetnek, hogy bekövetkezzen, vagy amit el kellene hárítani. És most ez a harmadik lap lenne. Nem hallom, melyik kiabál, túl sokat beszélek. És akkor a negyedik lap pedig megmutatja nagy eséllyel azt, hogy mi várható beteljesedés szempontjából, hogyan teljesül be, vagy nem teljesül be, vagy mi az, amit esetleg ti hozzátehettek, hogy úgy legyen, ahogy szeretnétek. Például az első csoportnál erről volt szó. Tehát itt a negyedik lap mi lesz? Mi várható? Jó, hát akkor lássuk, hogy mi a jelenlegi helyzet. Hoppá, váratlan öröm. Szóval, akik ezt a csoportot választották, nekik ti egy valami váratlanul jó dologra számoltok. Arra, hogy vannak rossz tapasztalataitok, talán az elmúlt időszakból, vagy az elmúlt ünnepekről, gyerekkorotokból, teljesen mindegy. A lényeg az, hogy nem túl kellemes megtapasztalásaitok voltak eddig, és azt szeretnétek, hogyha most hirtelen valahonnan beütne a csoda az életetekbe, és ez a csoda, ez lehetséges mindenféle formában. De megnézzük azt, hogy mi az a mindenféle forma, mi a tényleges, hoppá, szerelemben. A szerelemre kapcsolatosan szeretnétek, hogy beütne a csoda. Hát én ehhez nem is tudok hozzátenni, tehát így el is akadt a szavam, mert akkor ez a csoport azoknak szól, akik egy nagyon nagy szerelmi beteljesedésre reménykednek, így az ünnepek kapcsán. Lássuk azonban, hogy mi az, ami esetleg akadályként itt van, vagy mi hiányzik ahhoz, hogy ez megtörténjen. Ó, szerencse! Hát a szerencsével azzal nehéz egyezkedni, hogy ez megtörténjen. Viszont úgy is értelmezhetjük ezt az egészet, hogy a szerencse, mint a sorskerék. A szerencse napja egyébként a sorskeréknek a szimbólumával azonos, és ha az van megírva számotokra, hogy ez a szerelem az beüt, akkor az be fog ütni. Úgy is beütheti bármit,
csináltok, meg annak az ellenkezőjét is, meg akkor sem üt be, ha ti bármit csináltok, meg annak az ellenkezőjét is. Tehát, hogy ez a szerencselap, ez arról szól, hogy legyen meg a te akaratod. Tehát amikor átadjuk az univerzumnak, a teremtőnek a döntés jogát, a lehetőségét, és hogy azt mondjuk, hogy legyen akkor is úgy, ahogy az a nagykönyvben meg van írva, ahogy a Jóisten akarja, ahogy az univerzum meg az energiák ezt így kipörgetik, mert tudom, és itt ez a lényeg, hogy tudom, hogy ők úgy fogják csinálni a sorsban, úgy van megírva, hogy az számomra a legjobb, még ha ez pillanatnyilag, hát nem is így látszik. Na de megnézzük, hogy látszik, mit mutatnak a lapok, hogy mire számíthatunk. Tadám! Oh! Szerencsétlenség. Hát, jó hírem van. A szerencse, az kiüti a szerencsétlenséget. Tehát semmilyen más kombináció nem tudja lenullázni a szerencsétlenséget, csak a szerencse lapja. Tehát, mivel itt van mind a kettő, és pillanatnyilag lehet, hogy te mint negatív dologként gondoltál a szerencsére, hogy ahhoz, hogy ez megtörténjen, szerencsének kellene történni, és a te gondolataidban erősen ott van a negatív kimenetel, de itt ezt is jelentheti nyugodtan, hogy sztornó az egész, sztornó a szerencsétlenség, sztornó a szerencse, és marad a két lapunk, méghozzá a váratlanul betoppan a szerelem, ennyi. De a szerencsétlenségnek van egy másik értelmezése is, az pedig azt jelenti, hogy itt tűz és szenvedély várható. Már úgy értem, hogy fizikai, testi tűzesség, szenvedélyesség a szerelemmel ben. Tehát ha viszont ezt az értelmezését nézem, már pedig nyugodtan nézhetem azt, hiszen a környező lapok alapján lehet, akkor viszont azt is jelenti, és néhányatoknál biztosan így történik, hogy sikerül ez a váratlan öröm, sikerül a szerelemnek a betoppanása, vagy a szerelmeteknek, hogyha ez így már egy konkrét személyről szól, mert a szerencse lapja itt van, és végül a jövő lapjánál, a beteljesülésnél pedig a testi beteljesülés lapja, mondjuk így a szerencsétlenségre. Tehát én nagyon szépnek látom ezt is. Sokkal szebbnek mondjuk, mint a kettes csoportét. Itt kevesebb a tennivaló, itt tényleg csak a sült galambra válás van, viszont azt olyan áhítattal kell várni, azt a sült galambot, hogy tudni, biztosnak kell lenni abban, hogy az jönni fog. Lehet, hogy nem holnap után, lehet, hogy egy hónap múlva, de hogy a sült galamb az be fog repülni, szóval ilyen hozzáállással kell lenni, akkor az biztosan be fog repülni. Kívánom, hogy minél többeteknek ez így beteljesedjen, mert ez egy csodás eseményt jelöl, és hogyha úgy gondoljátok, akkor osszátok meg a véleményeteket, lájkoljátok, vagy osszátok meg ezt a videót, esetleg ha nem vagytok feliratkozva, akkor iratkozzatok fel, és kívánom, hogy mindenkinek minden jó legyen, minden a lehető legjobban alakuljon. Sziasztok!